Na hello! Ez itt az utakon, és a tábortűz közös túrája Petivel, aki most a kamerát fogja. Itt vagyunk a 24 ökrös hegyen. Így van, és éppen egy geoládát keresünk, ami a GPS szerint itt van a lábam előtt, de amint látjátok, itt nincs. És olvastuk az interneten, hogy nem is abban a bokorban lesz, ami úgy adná magát. Úgyhogy most fogom magam, és lemászok ide. Igen, oda. Mert az úgy még esélyesnek tűnik. Nem tudom ti, hogy vagytok vele, de nekem nagy kedvencem Bear Grylls és az ő túlélő törvényei. Úgyhogy most csak annyit mondok, Antal Balázs vagyok. Most megpróbálok túlélni a 24 ökrös hegyen. Nincs velem más, csak a GPS-em és Peti, aki éppen fogja a kamerát. Na akkor másszunk. Vagy esetleg leesnék, anyu szeretne. Megvan. Holy fuck! Nem tudom, ki dugta el, de szeretem. Na, írjuk be magunkat.